A tárnok melletti vasútpályán dolgozik a 177 méter hosszú RU 800S típusú, a munkások által csak dögnek becézett vágányépítőgép. Ezzel megkezdődött a tárnok Martonvásár közötti vasúti szakasz felújítása. A Nemzeti Infrastruktúra Fejlesztő ZRT a több szakaszban végzi a fejlesztést, úgynevezett nagygépes technológiával. Várhatóan 2012 végére érnek majd Fehérvárra. A tárnokról indult, ugye megy Székesfehérvár irányába, körülbelül 6 kilométeren fogja a munkát elvégezni. Naponta 2000 méter tud haladni, de ez olyan 1300-1400 méterre van jelenleg kalibrálva. A felújítás egy 692 tonna tömegű vágányépítőgéppel végzik, ami Ausztriából jött. A gép menet közben szedi fel a régi sint és talpfákat, közben pedig fekteti le az új elemeket, így maga mögött már a megújult sintpárt hagyja. A rajta dolgozó munkások és szakemberek szintén osztrákok. Műszakvezetőjük Gulyás György már több éve dolgozik ezzel a technológiával, azt mondja, jelenleg ez a legmodernebb technika. A hagyományos földmunka sem elavult, de azzal ebben az esős időben nem is tudnának dolgozni. Ez a kép most a piacon egy a legmodernabb képek, ami vannak. Ez egy tiszta átépítő vonat, mivel is rostálni lehet. Tehát ezt most nem használjuk a rostálló részét, mivel ez a szakasz nagy alattmindjavító technológiával, nagyképpel át lesz építve. A modern, nagygépes vágányépítő technológiának köszönhetően minimálisra csökkenthető a forgalom korlátozása vasúti közlekedésben, így a vonatok menetrend szerint járnak a felújítás alatt is.